Szomjúhozva sír a város népe, hetek óta vízre vágynak mind. Elapadt a sziklák nedves mélye, s ember állat szenved szörnyű kint. Minden szentek templomának táját köhögtető köd ülte meg. Tisztulását mind hiába várják, nem látni az erdőt s a hegyet. Nem is köd ez, suttogják a népek, ködnek mélyén boszorka van. S ha bátrak előzni nem készek, vízre várni biztos hasztalan. Tettye vitéz, markos, ifjú ember, bármi szörnyű lesz ott fönn a vész, fegyvert ragad, táltos lovat nyergel, s már is vágtat, s harcra kész. Órák hosszat vívott fönn a hegyben, küzdj a sziklán s barlangokba bent. Kardja sújt, a köd meg dörgve recsen, táltosától még a föld is reng. Vén boszorka, végső perced eljött, tettye vitéz, nagy pallosa vág. Száll a köd, és oszlanak a felhők, látszanak a sziklák és a fák. Sebével a vén boszorka hol van? Szikla mélybe mászott, szédült le, s fönn a forrás már is újra csobban, csordogálva indul hűs vize. Néha mégis árt még a boszorka, ekkor fogy a víz, de el nem áll, s tettye neve messze századokba, nemzedékről nemzedékre száll.